Köszönöm, sziasztok! Én Roland vagyok, és ez itt a Minecraft első videó. Hát ez itt most egy gameplay és egy bemutató. Remélem tetszeni fog a videó, kezdjük is el. Hát bemutató videóként most kreatív módban leszek. És most beírok egy világnak a nevét. Hát, most lapos lesz teljesen. Bemutatom, mik olyan szoktak lenni Minecraftban, és új dolgokat. 4 FPS. Na, ugye Minecraft, most nekem magyar Minecraft van, 1.5-ben, és remélem tetszeni fog. Videósorozatom első új dolog, nem itt van, hanem itt TNT csille. Ez egy új dolog a Minecraftban, mert ugye eddig nem szokott benne lenni, meg egy töltsér csille. Ugye itt van a töltsér, vöröskőblokk, napfényérzékelő, minden van itten. Ja, most nincs rajta hang, mert annyit hallgattam. Basztuk, hogy a hang. Érzékelj a napot. Van vörösblokk. Van töltsér. Ami nagyon nem tudom mi. Ugye ez a TNT is, ahol meg kell. Egy. Jó, nem hülyéskedek. Nem hiszem, hogy lesz végigjátszás, mondjuk Medal of Honor. Ami lerakok sintesség, itt van. Letesszük. Ennyi már, TNT. Hogy kell mondani ezt? Én sem tapasztaltam. Nem tudok rálogolni, én azt kész.